Sziasztok, kedvesek! Boldog tavaszt! A mai videóban a napi egyenlőségre nézzünk egy kirakást, ugyanis most kezdődik az asztrológiai tavasz, március 20-án. Ma van, hogy a nap és az éj egyenlő hosszúság, úgyhogy ennek a szimbólumát fogjuk most felhasználni ebben a vetésben, aminek a pozícióit én találtam ki, hogy milyen kirakást nézzünk. Lesz nekünk egy nap, egy éj. A nap mutatja azt, hogy mi az a fény, ami most érkezni akar az életünkbe. Mi az az éjkártya, ami most távozni akar az életünkből, az a nehéz, ami most akár el akar engedni. Lesz egy tanácsunk, és egy lehetőség, ami érkezni akar szintén az életbe most. Úgyhogy, ha itt vagy, akkor kérlek, csak egy pici időre tudatosítsd a légzésedet, lassíts le, használd ezt a pillanatot most arra, hogy kapcsolódj magadhoz. És nézzük is, hogy mit hoz nekünk most kollektíven. Én azt érzem, ezzel kell most kirakjuk. Nap, éj, tanács, lehetőség. Wow! Nagyon tetszik, kijött a napkártyánk is a lehetőség pozícióra. A nap pozícióra, ami mint fény érkezni akar, ő egy gyönyörű kártya nekünk ide, ő az érméknek a tízese, a taróban a 10 az a beteljesedés, az érme az a földenergia, nekem a lehetőségek nagyon benne van, pedig a lehetőségek alapvetően egy ászkártya lenne, de hogy nekem most így a beérés lehetősége, hogy végre le tudjuk szüretelni azokat a gyümölcsöket, amik eddig így értek, amikért dolgoztunk, amiért tettünk, van benne egy ilyen önmunka, és hogyha itt vagy velem, és valamelyik jegyhez tudtál kapcsolódni, mindegyikben azért elég erős önmunka, meg belső munkák jöttek föl, és azt érzem, hogy itt a lehetőség, főleg azzal itt hogy a lehetőség helyére viszont a nap érkezett meg, és nekem ez a két kártya most nagyon hasonló energiával bír, hiszen nyilván ő a nap pozíciójára jött, ő meg a lehetőségek pozíciójára jött, hogy itt most van egy ilyen testi, lelki megérkezés, kapcsolódás, hiszen ugye rajta van a generációk, rajta vannak papa, mama, gyerekek, kutyák, ott a város, van egy ilyen pörgés hangulata, egy kicsit ilyen piac hangulata, hogy egy ilyen a beteljesedés szó az nekem itt van ezzel, öröm, a kapcsolódás, a kollektívben való részvétel, ami nyilván folyamatos, de hogy így egy ilyen élmény azzal, hogy programok vannak, elmegyünk, kapcsolódunk egymással, egy ilyen örömteliség igazából. Úgyhogy ez a szuper kártya nekünk ide. Illetve, van még egy energia, ami itt jönni akar. A karriernek az energiája van itt, és a beérés az ahhoz is kapcsolódik. Most így ez jelent meg, hogy a beérés, hogyha valamilyen projekten dolgozol, vagy valamin ötleteltél nagyon sokáig, ugye a tél az egy szuper tér volt arra, hogy bent legyünk, kicsit olyan belső munka, foglalkozzunk, tervezgessünk, és most ezzel a tavasszal így megszülessen valami, beérjen egy olyan helyre, ahol már meg tudjuk osztani a projektünket, ahol már el tudjuk kezdeni akcióba lendíteni, hiszen majd a tanács pozíció is ez lesz. Úgyhogy itt valakinek ugye kollektívből átjön egy ilyen, hogy a karriernek a beindulása, de igazából egy szó, ami így leírná ezt, ez egy ilyen beteljesülés. Beteljesülés a karrierben, a kapcsolataimban, a családnak az energiája nagyon itt van, meg így ezek a társas kapcsolódások, és nagyon sok öröm. És nagyon tetszik, mi az éj pozíciójára jött ki, hogy mi az, ami távozni akar az életből, az életünkből most, ezzel a napi egyenlőséggel, és az a kartok hármasa. Ez az egyik legnehezebb kártya a taróban, és nagyon szeretjük egy ilyen pozícióban látni, hogy mi az, ami most el akar menni. Ő a nehéz. Ő a fájdalom, ő azt érzem, hogy nekem most a magány megjelenik vele, mint érzés, tehát hogyha volt egy ilyen bezárkózott érzésed, egy ilyen nem tudom ki vagyok, nem találom a helyem, nem tudom kifejezni önmagam, most ez jelenik még meg vele, meg a magány a legerősebb érzés, ami itt van. Ő az, ami most így el akar távozni, ő az, amit most így elvisz az éj, és fölváltja őt a nap, szó szerint majd a nap, mint lehetőség is, a fény,
a kapcsolódás felváltja a magányt, a zárkozottságot felváltja az önkifejeződés, a projekteknek a megosztása, az ötletek megosztása, és ebben a pozícióban ez a kártya, ez most azt érzem, hogy ez egy ilyen szép gyógyulás is amúgy. Tehát, hogy volt itt nehéz, semmilyen kártya sem gonosz a taróban, vagy ilyesmi, hanem minden az útnak egy fontos része, aminek igenis helye van, neki is volt helye, neki is volt szerepe abban, hogy kicsit magunk felé fordultunk a fájdalomban, egy picit jobban összeszedjük magunkat, amikor betegek vagyunk, egy picit jobban elkezdünk magunkra figyelni, amikor megbántanak minket, egy kicsit jobban magunk felé fordulunk, előbb vagy utóbb, és ezt érzem, hogy ennek volt egy ilyen időszaka, egy kicsit ilyen magam felé burkolózás, ott vagyok a nehezemmel egyedül, tehát hogy van ebben egy ilyen egyedülérzés, és ez az, ami most így el akar távozni a térből. Itt volt, szent volt, megadta azt, amit meg kellett adjon, megtanította azt, hogy meg kellett tanítson, és talán pont azt kellett megtanítsa, hogy kinyisd magad a térre. Mert ez a legerősebb igazából, ez a kontraszt, így energetikailag a legerősebb, hogy az egyedülből a sokba, a kicsi énből, az egyedül vagyokból, oda, hogy együtt vagyunk. Egyedülből együtt. Ez nagyon tetszik. Mi a tanácsunk? Ő egy nagyon-nagyon tüzes kártya, úgyhogy így passzol is a kosnak az energiájához, meg a napi egyenlőséghez, az asztrológiai tavaszhoz. Ő egy olyan kártya, aki arra kér most, hogy én azt mondanám, hogy amilyen ötleted van, csak csináld. Most ne gondolkodj túl, látszik, hogy az megy, azt már csináltad, az most lehet, hogy egy kicsit félre lehet tenni a gondolkodást, ez most just do it. Kb. Így ez jön ezzel. Ha bármire van hívásod, őszinte hívásod, lelkesedésed, inspirációd, csak csináld. Ne kezdj gondolkodni, hogy ez hova vezet, vagy ennek semmi értelme, ez ki fogja megnézni, csak csináld. Ha van rá egy pici lobbanás benned, egy pici tűz feldobban, az az élet értelme, az a pillanat. És azt nem azért csináljuk, hogy miért. Ne keresd most a miérteket, nekem így az jön ezzel. Ne a fej útján indulj el, ha jön a vágy, menj és csináld. Ez lehet akár szerelem, ez lehet akár flört, ha valaki iránt van egy ilyen nagyon erős vonzalmad, és azt érzed, hogy van dolgotok egymással, menj oda, beszélj vele, lépd meg, ha van egy jó ötleted, írd le, csinálj valamit, oszd meg, keresd föl valakit, akivel azt érzed, hogy mondjuk ezt itt tudnátok együtt csinálni. Úgyhogy vele igazából így röviden, meg így nagyon kompaktul így ez a tanács, hogy most csak csináld, ne gondolkodj túl, engedd át magad a tűznek, engedd magadba a tüzedet, engedd felébredni azt a tüzet, és engedd, hogy ez a tűz most mutassa az irányt. És mi a lehetőség, hogyha megfogadjuk a tanácsot? Ekkora nap, akkor a tűzből egy óriási nap lesz, ami világít, ami szórja a fényét, ami önmagáért van, nem azért csinálta, hogy majd másokat lenyűgözzön, azért csinálta, mert jól esett, mert ez az, aki ő, ez az, aki az önkifejezés, nekem van ezzel a nappal most egy ilyen energia, hogy itt vagyok, végre megmutatom magam, ráadásul ott van egy meztelen gyermek, őszintén, meztelenül, kendőzetlenül, mint a nap, nem azért, mert hogy most bárki annak örül, hogy följött, vagy nem. A nap az süt akkor is, ha felhők vannak ott, akkor is, hogyha nem érdekel minket, hogy ő van. Ő csak van. És ez egy olyan annyira, és ezért is egy ilyen megérkezési élmény van, hogy ezzel most nyílik egy olyan lehetőség, hogy amikor tényleg önmagáért kezdjük élni az életet, önmagunkért kezdünk el döntéseket hozni, mert nekem jó, mert én jól érzem tőle magam, engem boldoggá tesz, és utána ennek egy gyönyörű szép mellékterméke, hogy én jobban vagyok, jobb párként tudok részt venni, jobb munkatársként tudok jelen lenni, megértőbb partner tudok lenni, édesanya, szülő, nagyszülő, bárki, és egyszerűen, és a siker, tehát van egy ilyen sikerélmény, hogy akár a karrierben jobban kitűnni, jobban belerakni magam a hobbikba, abba, amit csak úgy jókedvemből csinálok, és akár meglátni azt, hogy ez hogy tér vissza mind rám, hiszen minden energia az ugye az visszahat ránk, amit én kiküldök és sugárzok magamból, az visszatalál hozzám. És nekem ezzel a nappal pont ez van itt, hogy a lehetőség az az, hogy mi váljunk most a saját életünk napjaivá, csak azért, mert az jó, csak azért, mert azok vagyunk. És
az majd visszatükröződik ránk, de ne azért csináljuk, hogy majd mi fog visszatükröződni, csak azért, mert jó, mert igaz, mert hív, mert ezért vagyunk itt. Úgyhogy ez gyönyörű szép kártya nekem ide. A napi egyenlőség vetésére a lehetőség a nap, ami távozik, az a nehéz, és az egyedülből az együttbe érkezünk meg, és csak do it. Just do it. Köszönöm, hogy itt voltál. Találkozunk a következő videóban. Szia!